Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, ahogy szoktátok, kis sámli, forgószék, érezzétek jó magatokat nálunk, csülkös, bableves, és igaz, láthattatok már tőlünk bableves, passzújleves, teljesen más formába, bográcsba készítve. Ez egy csülkös változat, fazékba készítve. Nagyon sokan kértétek, fölteszem, megmutatom, és egyébként mi is imádjuk, itt a húsvét, lehet csülközni, lehet egy ilyen jóféle kis bablevest megfőzni. Na, nézzük az alapanyagokat, és majd menet közben egy-két okosságot elmondok nektek. Egy darab füstölcsülök, egész éjszaka jéghideg vízbe ázott, és benn volt a hűtőbe. Ennek a levét föl lehet használni, nem úgy, mint a babét, ugye ez is itt, amit láttok, fél kiló bab, benn ázott a hűtőbe, tehát pontosabban a hűtőbe tartózkodott ez is, egy éjszakát beáztatva. Itt ennek a levét most, főzés előtt 3-4-szer lecseréltem, tehát gyönyörű szépen átmostam, ez a lényeg. Lisztet láthattok, tojást, ez a kettő összetevő, meg egy pici só, majd a csipetkéhez kell. Amit láthattok, még vöröshagyma, fokhagyma, egy nagyon pici friss zellergumó, babérlevél, van egy idősebb zellerünk és egy nagyobb gumó, abból is kivágtam egy darabot, zeller, zöld, sárgarépa, gyökér, azaz fehérrépa, petrezselyem, zöld arany, hát ez ki nem maradhat ismételten belőle, nagyon kellemes ízeket fog adni. A babról beszéltünk, van egy nagyon pici paradicsompüré, házi paprika darálékunk, ugye ez mind a kettő saját recept, ezt is meg tudjátok nézni. Egyébként elmondva, nyáron friss paradicsomot, friss paprikát szoktam beletenni. Készítek majd nem egy rendhagyó rántást, ugye amikor általában ilyen jó kis zsíros csülökkel dolgozom, én már nem viszek bele plusz zsíradékot, elég az, ami benne van, csinálok egy francia rántást, egy száraz rántást, meg fogom mutatni nektek, roppant mód egyszerű, nagyon kényelmesen lehet vele dolgozni, és sűríteni, pompás. Liszt, tejföl, továbbiakban fekete bors, őrölt kömény, egy pici bazsalikom, és én nagyon sok embernek már ajánlottam, vissza is jeleztetek, a bazsalikom az ilyen hüvelyesek, tehát babhoz, lencséhez tökéletes, egy nagyon nagy ízvilágot dob hozzá. Só, piros paprika, 20%-os ecet. Lényegében, amit elmondtam, ezzel fogunk dolgozni, és elsőképpen még egy jó tanács, és már tényleg elhagyom a helységet, babra visszatérve. Amikor babbal dolgoztok, ne kevert babbal dolgozzatok. Tehát ne az legyen a témakör, hogy összeöntitek a vesebabot a lóbabbal, vagy épp a tarkababot a cirmos babbal, mert nem egy lesz a főzési idő, tehát lehetőleg egy babtípussal dolgozzatok mindenképpen, és ugye a babnál hát iszonyú sok a fajta, tehát rengeteg babból tudtok választani, a lóbabból fekete bab, virágbab, tarkabab, vörösbab, vesebab, cirmosbab, fehérbab, és még sorolhatnám, tehát rengeteg fajtája van, okosan, és még egy jó tanács, és tényleg most már megyek, vagy fontosabban elkezdünk főzni, hogyha mondjuk találtok régebbi babot otthon, van egy 25 deka, ahhoz ne öntsetek mondjuk egy frissen vásárolt 25 dekát, tehát mondjuk egy másfél éveshez, lehetőleg ne, amit most hoztatok a közelből, mert ott is a puhulási idő teljesen más lesz. Na, megyek, előkészülök, pontosabban itt a zöldséget elintézem, azonnal föltesszük a csülköt, az a legelső, és mutatok nektek mindent. Körülbelül egy olyan jó 10 perce föltettem a csülköt főni. Na most ami fontos, és nálam legalábbis fontos, és mindig meg szoktam tenni, látjátok, az első időszakban egy ilyen nagyon pici kis habréteg keletkezik, ezt én minden esetben leszoktam halászni, és ez meg fog történni akkor, miután a zöldséget is beleteszitek. Tehát ezekben az időszakokban én csak javaslom, kinek hogy van kedve hozzá és szeretné, egyszerűen pár mozdulattal szedje le. Következő, sós a füstölcsülök, de nem annyira sós, hogy mondjuk ebből a 4 liter vízzel megbirkózzon, tehát nagyon kellemes sós hatást kell adni neki, de így ezt még nem tettük meg, hiszen 4 liter vízhez képest nem elég sós. Jöhet bele egy nagyon-nagyon pici, egy pár tekerés, és természetesen kontrollálunk menet közben, ez nagyon fontos. Itt az elején már hozzá fogok adni egy 2 csipetnyi bazsalikomot, és éppen egy csipetnyi, egy nagy dundi csipetnyi őrölt kömény, ennyi. Elindítottuk, és jöhet hozzá ebbe az esetben még legelőször a babérlevél. Megyek, megvágom a hagymát, fokhagymát, és természetesen azzal a lendülettel az is bele fog kerülni.
elkezdtem megvágni a vöröshagymát és a fokhagymát, amit említettem, ebben a lendülettel, ahogy összevágtam, azonnal viszek a levesbe, hiszen ez a leves is legalább egy jó 2,5-3 órát fog főni összesen, és nem is kell itt abszolút, de nagyon finomkodni a hagymával. Ez a stílus, ez a goromba stílus bőségesen elfér. Fokhagyma művek, tudjátok, ripi-ropi technológia, és egyszerűen ilyen pici szeletekre föl fogom vágni, és mint említettem, ezzel a lendülettel, ahogy meg vagyok a hagymával, így hozom is és pakolom a levesbe folyamatosan, és tesszük rá vissza a fedőt. Utána természetesen van bőségesen dolgunk, hiszen előre el fogom készíteni a francia rántást is, amit félre fogok tenni, és a zöldségeket is össze fogom aprítani. Mutatom nektek a száraz rántást, és természetesen a zöldségek meg vannak pucolva, egy picit darabolni is fogunk. Ugye a bab is készenlétben van, körülbelül miután az első forrás megtörtént a csülöknél, egy jó óra az, amikor a bab hozzá fog kerülni, és ugye pont fordítva először a csülök fog kijönni, amikor megpuhul, és a babot megvárjuk kellemesen, majd hogy nem puha legyen, akkor kerül hozzá a zöldség. Francia rántás, mint látjátok, belehelyeztem egy megadott mennyiségű lisztet egy gyors forralóba, a megadott mennyiség egy képzeletbeli, majd nektek le fogom mérni nagyjából, hogy ez mennyi volt, hiszen nem fontos teljes mértékben ezt kiszámolni, és tudjátok, nem is szoktam én nagyon méricskélni, itt nagyjából ennyi lesz szükség egyébként egy levesnek a besűrítéséhez, és nem fontos, tehát igen, sokan úgy eszik ezt az ételt, hogy egy tál ételre főzik vissza, nagyon kevés lével. Megmondom őszintén, mi ezt bőségesen levesként szeretjük, és nem szoktam annyira sűrűre ezt besűríteni, berántani, na de majd mutatom nektek kellő időben. Lényegében az a fontos, hogy ezt a lisztet most megpirítsuk egy kicsit, egy 4-5-ös fokozaton, nem kell erősebben, nehogy megégjen. Egy kellemes, picit erősebb színe lesz, mint a zsemleszín, teljes mértékben így el tudjuk venni a lisztnek a nyers ízét, ez a legfontosabb dolog. Félre fogom húzni, hideg állapotba, forró lével fogom fölönteni, vagy ha éppen most azonnal dolgoznék vele, és azt mondom, kész a francia rántásunk, lepirítottam a lisztet, akkor a forró lisztre hideg folyadékot hoznék, és természetesen még amit rá szeretnék tenni. Na, ennyi a lényeg, vágom a zöldséget, és ugye szinkronba dolgozunk, néha ide nyúlok, néha belekavarok egy kicsit, szép óvatosan le fogom pirítani. Zöldségekről annyi, egyszerűen sárgarépa, fehérrépa, meg fogom felezni, és a szokásos módon egyszerűen ilyen kis kockákra föl fogom vágni, vagy éppen most jó, ez fél karika, nincsen jelentősége, és úgy szintén ezt meg fogom tenni a gyökérrel, tehát a fehérrépával, vagy éppen a zellerrel. Meg vagyunk a gyökérrel, meg vagyunk a zellerrel, jöhet a zellerzöld. Itt igazság szerint ezt egy nagyon picit gorombábra fogom összevágni, mint a petrezselymet, és úgy a petrezselyem csak a vége fele fog hozzákerülni, a zellerzöldje egy nagyon picivel hamarabb. Egy kis gombócka, tudjátok, és ilyen gorombára össze fogom vágdosni, és még egy nagyon-nagyon picit át fogok menni rajta, tehát körülbelül ennyi lesz az összes. Itt készen is vagyok vele. Jöhet a petruska, ugyanez a szindróma, csak egy kicsivel finomabbra vágom össze. Mutatom nektek a rántás menet közben. A petrezselyemet elkezdtem összevágni, de ide kukkantottam, és itt már van értelme igazság szerint megmutatni nektek. Egy nagyon szép karamell szín kezd kialakulni. Én még kb. 2 percig pirítani fogom. Itt lényegében ennél a szakasznál már lehetne vele dolgozni, tehát itt már teljesen eltűnt a nyers állaga. Jövök, pontosabban megyek vissza, elintézem még a petruskát, körülbelül 1-2 perc a liszt, megmutatom nektek ott is milyen lett a végeredmény. Ebben a pillanatban el is készült a száraz rántásunk, félre fogom húzni, egyszerűen ide hátrébb teszem egy picit, és a kellő időben mutatom nektek, hogy milyen módon fogom felhasználni. Leugrik a fedő a csülökről, eltelt kb. Egy olyan jó óra hossza, mehet hozzá a bab. Nagyon hálásan megázott, egyébként így meg tudjátok nézni, a körmötökkel egy picit így belenyomjátok, tehát érezni fogjátok, hogy tökéletes. Jöhet a mostani fűszerezés, ugye készítettünk egy előfűszerezést, nagyon-nagyon picit mindenből belehelyeztem.
paprikát ebbe se fogok még tenni, az majd a száraz rántáshoz megy. Bazsalikom, és mutatom nektek, teáskanál, egy ilyen félpupossal teszek bele, a köményből meg éppen egy csapottal, ennyi, az egész tökéletes, és most jöhet rá a fekete bors bőséggel, vagy pontosabban ki mennyire szereti. Itt az a lényeg, addig fogom főzni, míg a csülök vaj puha nem lesz, és abban az időben még a bab nem fog teljesen megpuhulni, tehát kiválasszuk majd a csülköt, szépen elkezd kihűlni, össze fogom darabolni, amikor megpuhult a bab, nyilván majdnem megpuhult a bab, akkor jöhetnek a zöldségek. Fő a leves, jöhet a csipetke, ugye ebben még tartozunk, és ezt is kényelmesen meg tudjuk csinálni. Liszt, tojás, egy nagyon pici só, egy villa, és utána természetesen a jóféle kézi munka, hiszen majd kézzel fogom összedolgozni. A villára csak azért van szükségünk, hogy az első időszakban ne legyen maszhatos a kezünk, pontosabban ne ragadjon minden föl rá, ne legyünk csirizesek, körülbelül ennyi só, és lényegében itt az első időszakban elkezdjük összeforgatni, körülbelül átlagosan egyébként 10-12 deka lisztet vesz föl egy tojás, ugye itt a tojás mértékétől is függ, és akár azt is meg lehet csinálni, hogy előre egy nagyon picit elgyengíteni a tojást, tehát egy kicsit fölkavarni, úgy is szoktam, így is, nincsen jelentősége. Amikor teljes mértékben fölvette a lisztet a tojás, elkezd egy kis gombóc kialakulni, akkor jöhet a kézi munka, és lényegében utána jöhet a csípkedés. Vagyunk abban a pozícióban már, hogy nagyjából összekanalaztam itt a lisztet, nézzétek meg, folyamatosan veszi föl, a villáról leszedem, és egyszerűen itt már önmagába csak a kezemmel fogok dolgozni, és ugye látjátok, szépen ki is tudom takarítani a tányérból a maradék lisztet, és nyilván amikor teljes mértékben összeszedtem, akkor egy nagyon picit még rá lehet gyúrni, és jöhet a csípkedés, el lehet kezdeni csípkelődni egymással, meg ugye ilyenkor jó a segítség, ha ketten-hárman csináljuk, lényegében lehet egyedül is, csak ugye hát több ideig tart. Ennyi az egész, egy nagyon picit át fogom gyúrni, és hoztam ide, pontosabban hozok ide, itt összeszedjük még a deszkáról is, hozok ide egy tányért, egy lapos tányért, hogy jobban tudjon terülni, és lényegében itt a kezemben egy nagyon picit átdolgozva el is lehet kezdeni kicsípkedni, ilyen mértékben körülbelül, de nyilván ki mennyire szeretné, és meg lehet tenni ezt már egy nappal előtte, tehát nem is fontos, hogy miközben fő a leves, akinek van ideje egy-két nappal előtte, le is lehet szárítani, nyilvánvaló, kisebbek, nagyobbak, meg fog főni mindegyik, és a jó kis rusztikusak lesznek. Tovább is léphetünk, vajpuha a csülök, és a babnak se kell már sok, ebbe a pillanatban ki fogom venni. Egyébként amióta elindultunk, és így tudjátok megállapítani, bocsánat, mutatom, amikor szépen visszasiklik a villáról, akkor készen vagytok. Kivesszük a csülköt, és azt szerettem volna mondani, körülbelül most telt el a kezdés óta egy olyan jó 2,5 óra, lényegében a zöldségek nagyon hamar meg fognak főni, teszem is hozzá, természetesen itt a vizet már leöntöttem róluk, meg ugye hűtőbe tartottuk, tökéletes, és ebbe a pillanatba hozzá fogom adni még a csipetkét is, nézzétek meg egyébként, és amit nem mondtam, nagyon fontos, amikor csipetkéztek, egy nagyon-nagyon pici lisztet tegyetek rá, pörgessétek át, semmiféleképpen ne ragadjanak össze. Jöhet a csipetkeművek, és ugye ez a nagyon-nagyon pici liszt itt is még sűríteni fog. Ennyi az egész, itt lepakolok. Hozom a fakanalat, nagyon gyorsan átkeverem, és lényegében, míg hűl a csülök, elkészítjük magát a rántást. El is készülhet a rántás, és joggal mondhatjátok, hogy pontosabban nem joggal, hogy ez az Zoli miért pofázik ennyit erről a rántásról, megmondom miért pofázok ennyit róla, hiszen tudtok készülni, akár 3-szoros mennyiséget, 4-szeres mennyiséget el lehet így készíteni, egy üvegbe, egy jó zárható üvegbe, csatos üvegbe beletenni, és mindig kéznél van, nem kell pirítgatni, nem kell plusz zsíradékot felhasználni, ez csak egy ötlet, amit ha akartok, használtok, nem romlik meg.
A liszttel nem tettetek semmi rosszat, egyszerűen színt adtatok neki, akinek esetleg van kedve, még a sütőbe is el tudja készíteni, csak az egy kicsit odafigyelősebb, meg ha ott egy picivel több liszt megy ki a kelleténél kevergetés közben, a sütőt kellemetlen kitakarítani. Na, én csak azért ajánlottam ezt. Jöhet a menet. Konszom és kanál, tudjátok, amit a csésze levesekhez adnak. Körülbelül egy ilyen pupossal teszek bele. Jöhet bele paprikakém. Jöhet bele a sűrített paradicsom. Természetesen, ahogy elmondtam, nyáron friss formába kerül magába a levesbe. A frissesség kedvéért mutatom nektek, hagytam egy nagyon-nagyon pici fokhagymát, amit összedurrantottam, megvágtam, láttátok. Itt a frissesség kedvéért ez most kerül bele, ez éppen egy 3 csipetnyi rész. És jöhet hozzá a tejfölművek, jéghideg minden, és úgy jéghideg a liszt is alatta természetesen. Fölemelem, a kamerát nem szeretném összetejfölözni, és az ENSZ megfigyelők miatt mindenki lesz öblítve. Na, jövök egy pillanat, hozok egy kicsi forró levet, belemerünk egy 3 kis kanállal, egy picit mellé is szedtem, nem érdekes, majd takarítunk, hozom a manipulátort, és nézzétek meg, pár mozdulattal össze fogom keverni, teljesen csomómentes lesz az egész, és így kerül hozzá a leveshez vissza. Ennyi az egész, nézzétek meg, tökéletes, utána már csak ki kell forralnunk a levest, beletenni a zöldeket, kezit csókolom, és készen is vagyunk. Körülbelül a zöldségeknek adok még egy 3 percet. Minden vajpuhára főtt, nincs más hátra, mint láttátok, az elkészült rántást, amit megint megmutatok nektek. Csodálatos, csomómentes, gyönyörű szép színe van, benne ugye egy kis friss fokhagymával, egyszerűen elkezdem hozzáadagolni a leveshez, aként, hogy ide teszem a merőkanalat, és nagyon óvatosan, nem tudom a kamera mennyit lát, hogy ne csorgassuk ki, szépen ide beleöntöm, kezit csókolom, ennyi volt az egész, ki lesz forralva, és most ebbe a pillanatban hozzájöhet a zellerzöld, a petrezselyem zöldet, csak abba az időbe teszem hozzá, amikor hozzámegy a fölaprított csülök. Nagyon jól néz ki, nagyon jó illata van, és fantasztikus nagyot fogunk belőle enni. El is kezdhetjük szétvágni a csülköt, pontosabban ez tényleg tetszőleges méret, a csontját egyszerűen visszafele ki lehet húzni, a kis csontját is ezt előrefele, ennyi volt az egész, még egyébként forró. Itt az a lényeg, hogy egyetlen egy ilyen kis polcos csont marad itt benne, de ez is kézzel kijön, és innentől kezdve, ahogy csak szeretnétek, amilyen alakzatra, én egy ilyen közepes kockákra fogom fölvágni, és ugye itt is megoszlanak a vélemények, visszamenjen a bőr, ne menjen vissza a bőr, mi nagyon szeretjük, pontosabban Márk meg én, Szilvi meg Alex nem annyira, de majd akkor annyit félreteszek, és ki, hogy szed bele, de egyébként vissza szoktam pakolni nagyjából az egészet. Na, pár mozdulattal azért megmutatom, körülbelül ilyen taktusokba fogom összevágni, és ilyen nagyobb darabokba fognak visszamenni. Fantasztikus ez a csülök. Na, kóstolunk is egyet. Kiváló. Ebben a pillanatban mondhatom, elkészült a levesünk, nézzétek meg, valami csodálatos, úgy a tartalma, úgy a lének a minősége. Ugye nagyon sokszor mondom, hogy milyen a minősége a lének, nem híg, nem sűrű, pont olyan, amilyen egy jó kis testes levesnek kell lennie. És ugye, mutatom nektek, hát ennél szebb látvány, kevés dolog van, amikor a jóságos, friss csülök belekerül, és ezt azonnal bele is pakolom, egy nagyon picit el fogom keverni, és utána nincs más hátra, a friss zöld arannyal meg fogom szórni, egy nagyon picit meghagyok a tálaláshoz, és éppen ez már megint csak ízlés függő, ez egy 20%-os ecet, ami nálam van, be is fogom a végét, és tudom szabályozni, körülbelül egy olyan 10-12 pici cseppel beletettem, kezit csókolom, összeforralom, jövünk, tálalunk, és hát de nézzétek meg, valami csoda ez a leves. Jövünk, tálalunk, és megmutatjuk a végeredményt nektek. Jöttünk elbúcsúzni hozzátok, és lényegében hát hányan alkalom volt, hogy nem mutattam meg az ételt, most ebbe a pillanatban is. Kitálalt formájába megmutatjuk nektek ezt a nagyon finom csülkös bablevest.
És egyébként kitérve itt arra is, hogyha van kedve valakinek, és éppen van otthon egy kis füstölt oldalas, hát hadd szóljon, egy jó nagy darab kolozsvári szalonna, hadd szóljon, csülök azért legyen benne, mert az nagyot üt, és hát imádjuk. Tényleg nekem az egyik nagyon nagy kedvencem, akár a füstölt formájába, akár a sima, hagyományos, nyers formájába. A levesről még annyit talán, lényegében ez is egy olyan leves, ami igazából elronthatatlan, ha odafigyeltek. Tehát tényleg be kell áztatni egy éjszakára a babot, nagyon hasznos, ezerféle babtípus, amivel ti szeretnétek, akár lóbab, tarkabab, szilmosbab, és mutatom is nektek a menyecskebabot, mert éppen van itthon. Hát ez is egy csodálatos babfajta, és már nagyon sok receptet láthatatok ezzel, nagyon sok receptet készítettem, vagy éppen a vegyes virágbab, az is nagyon nagy kedvencem, lóbab. Na, tehát lehet válogatni bőséggel, ami nektek a kedvencetek, csak nagyon fontos, és tényleg nem pofázom már ezt a dolgot, ne keverjétek össze a babokat, tehát ne legyen 2-3 fajta bab összekeverve, mert higgyétek el, nagyon nagy csalódás a végén, amikor minden vaj puha, de hát ez a bab nem, hát az a bab mégse, tehát lehetőleg egy babfajtával. Ha gondoljátok, alkalmazzátok ezt a száraz rántást, francia rántást, nagyon jó, tudtok előre készülni vele, tehát megcsináltok egy fél kiló lisztből, bedobjátok egy zögózárható dobozba, amikor olyan étel van, kezi, csókolom, viszont nézésre elő lehet venni, és nagyon gyorsan sűríteni vele. Tudjátok, hideg, lepirult rántás, hozzá forró lé, csomómentesek és manipulátorral, habverővel kikeveritek, ennyi volt az egész. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, ja, lábos tartalma, nem megyünk el enélkül, bocsánat, Szilvike, elnézést, ha visszajössz egy picit, és én is föltettem a kukkeromat, hogy még jobban lássam, nézzétek meg, csodálatos, fantasztikus beltartalom, nagyon kellemes ízek, illatok, nem sűrű a leves, nem híg a leves, pont olyannak, amilyennek lennie kell egy ilyen csülkös bablevesnek. Zsömlével fogjuk ma elfogyasztani, holnap kenyérrel, mert ez jó 2,5-3 napos étel nálunk most, majd egy kis palacsintát legyártok, annak a receptje is fönn van, vagy egy kis császármorzsát dobunk még utána. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, és hamarosan ismét érkezünk egy finomsággal. Szevasztok!